2007-ben, egy novemberi reggelen egy vállalati jet várakozott a Salt Lake City nemzetközi repülőtér hangárjában. 4 utasa, tudósok és egy gyógyszeripari vállalat üzletemberei tárgyalásokat folytattak egy közeli épületben 3 emberrel. Keleti idő szerint déltájba kezdték a telefonálást, aztán 2 óra körül besétáltak hozzánk, és azt mondták, rendben, meg vagyunk győződve arról, hogy van valamiük, és annak akkora jelentősége van, hogy írunk önöknek egy csekket, egy akkora összegről, hogy senki mással nem akarnak beszélni. Ahogy az emberek összeálltak, és a döntés, amit aznap meghoztak, az az ASEA keletkezésének a története. Nagyon sok embernek az apukája a sportot tanítja meg a gyerekeinek. Az én apám egy kitűnő stratéga. Nagyon fiatal koromtól kezdve emlékszem, hogy mi arról beszélgettünk, hogy ő mit csinál. Abban az időben elég nagy cégeket vezetett. Emlékszem, hogy mikor utaztunk valahova az autóval, mindig a stratégiáról beszélt, hogy mi is az a stratégia, és hogyan lehet másképpen gondolkodni egy vállalatról. Verdis Norton nagyon jól képzett volt, hogy fiát tanítsa. Abban az időben ő volt a New York-i $1 milliárd General Foods vállalat ital részlegének értékesítési vezetője. Olyan termékekért volt felelős, mint a Kool-Aid vagy a Country Time, és hasonlóak. 1985-ben a Dart és Kraftnál dolgozott, és végül ő lett a Hobart vállalat amerikai feje Cincinnati közelében, Ohioban. 5 évvel később visszatért a chicagói Kraft General Foodshoz, mint a The Channel Group alelnöke, egy $1 milliárd vezető üzleti egységet igazgatva, ami végül a General Foods, Oscar Mayer és a Kraft Foods egyesüléséhez vezetett. Múltja alapján Verdist arra kérték, hogy segítsen újra szervezni a vállalatot hatékonyság növelésének érdekében egy iparágú szintű kezdeményezéssel kapcsolatban, amit úgy hívnak hatékony fogyasztói reakciók. Csupán 3 év leforgása alatt a Kraft Foods HTR-je 10. helyről az elsőre ugrott. Ismerem Verdist már 25 éve, és azonnal nyilvánvaló volt számomra, hogy ő egy nagyon különleges ember. Egy ember, aki nagyon etikus, remek üzleti stratégiái vannak, lelkes. Nem volt kérdés, hogy ez az ember nagyon sikeres lesz, és az is ő maga a siker. Verdis 57 évesen nyugdíjba ment a Krafttól, és Park Citybe, Utah államba költözött. Azt hittük, hogy komolyan visszavonul, de nem tette. Nem sokkal azután, hogy templomot is segítette, felkérték, hogy vezessen egy biotechnológiai vállalatot. Volt egy laboratórium Dél-Kaliforniában, 5 kutatóorvos szakember írt neki jelentéseket, és sok mesteri és doktori hallgató. Mindenki dolgozott. Ez ment 4 évig. Azt gondoltuk, hogy ezzel befejezte a pályafutását. De Verdis Norton nem fejezte be. A fián Tyleren keresztül Verdis egy másik biotech vállalattal is találkozott, és meghívást kapott, hogy a tanácsadó testületük tagja legyen. Emlékszem, egy délután arra jöttem be a házba, hogy biológiai könyvek vannak egymás hegyén hátán az asztalon, és kérdeztem, mi a fene folyik itt? Milyen jól ért csinálsz? És akkor azt mondta, hogy meghívást kapott ettől a vállalattól, amely egy hihetetlen technológiával rendelkezik. És emlékszem, ezt mondta, de nem tudják, mi van pontosan a birtokukban, és ez felhívás volt Keningőre apámnak. Ő meg fogja fejteni, ki fogja találni. Ő egy rejtvényfejtő. Kíváncsi voltam egészen addig, amíg el nem mondták, hogy ez sós vízből készült. Mondtam nekik, ez nem hangzik túl jól, meg kell győzniük arról, hogy ez tényleg valós. Ők azt mondták, meggyőzünk. Rengeteg kutatási anyagunk van, odadunk néhányat a legjobbak közül, és miután 4 évig egy labort vezettem azelőtt, pontosan tudtam, mit kell keresnem. Átnéztem a kutatásokat, és tudományosan alátámasztott, védhető technológia volt a kezükben. Aztán adtak egy névlistát is, és végighívtam a Harvardot, a Kalifornia Egyetemet Los Angelesben, a Washingtoni Egyetemet, az Indianai Egyetemet, főbb laborokat az államokban, és mindenki, akivel beszéltem, ódákat zengett erről a termékről, és arról, hogy a vállalat milyen módon szeretné felhasználni ezt, arról is nagy lelkesedéssel beszéltek, hogy ezt a terméket meg lehet írni ahhoz, hogy a jótékony
hatékony hatását kifejtse. Akkoriban csak korlátozott mennyiségben tudták előállítani ezt a terméket, kis kiszerelésben, ami rendkívül instabil volt. Fel kellett használni perceken belül a gyártás után, de látva a termék erejét, Verdis beleegyezett, hogy az igazgatós testület tagja legyen. Amint beleegyeztem, azt mondták, adunk önnek egy ilyen készüléket, és azt szeretnénk, ha megismerkedne vele. Elkezdtem inni a folyadékot, amit ez a készülék gyártott, és kitisztultak a gondolataim. Több energiám lett, jobban éreztem magam, mint évekkel azelőtt. Ne felejtsük, hogy akkor én a 60-as éveimben jártam, és arra gondoltam, te jó ég, mi ez? Szóval elmentem az első testületi megbeszélésre, és ott derült ki, hogy elfogyott a pénzük. $1 millió tartozásuk volt. Megpróbáltunk nekik segíteni pénzt szerezni. 90 napig próbálkoztunk, de semmi. A cég végül csődöt jelentett, és összeholt egy energiavállalattal. És ahogy ez megtörtént, az a cég elkezdte leépíteni és kiárosítani az eszközeit, gépeit. Elkezdtünk együtt dolgozni, és az ezt követő 1 év alatt felfedeztük, hogy mi is ez a termék, és miért is volt olyan hatásos. Megismertük a hatásmechanizmusát ennek a terméknek. A termék a redox biokémiára alapult, ami egy nagyon új kategória volt a tudományok területén, és a 21. század elején nyert csak teret. A redox jelzések egy alapvető funkciói az összes létező életnek a Földön. A redox jelző molekulákat az emberi test minden sejtje termeli, és elengedhetetlen az immunrendszer működéséhez, a sejtmegújuláshoz és a sejtjavításhoz. Ahogy öregszünk, a test képessége folyamatosan csökken, hogy előállítsa ezeket a molekulákat. Ez az öregedési folyamat. Ez a termék pontosan ezeket adja vissza a testnek, ugyanolyan formában, mint ahogy azt előállítja. Egyensúlyban tartva ezzel a sejtszintű egészséget. Tudván az, hogy rendkívül instabilak ezek a molekulák, Verdis összehívott egy csapat tudóst és kutatót, köztük dr. Gabriel Samuelsont is, hogy megtalálják a módját annak, hogy stabilizálni tudják a terméket. Nem tudtuk, hogy lehetséges-e. Vettünk néhány gépet, kipróbáltuk, legyártottuk, és többször is átfuttattuk a komputeren. Jó pár hónap után bejött Gary az irodába, és azt mondta, azt hiszem sikerült. Leteszteltük, és világossá vált számunkra, hogy tényleg sikerült, stabilizálta a terméket. Ahogy a stabilizálás megtörtént, Verdis találkozott egy csapat egyetemi tudóssal. Elmondtuk nekik, hogy stabilizáltuk ezeket a molekulákat, ők pedig azt mondták, nem, ez lehetetlen. Mondtuk, de igen, nem, ez lehetetlen, mondták megint csak. És annyira kötötték az ebet a karóhoz, hogy ez lehetetlen, hogy az asztalt csapkodták. Pillanat, mondtuk, holnap visszajövünk, és megmutatjuk a terméket. Ezek itt stabilizált redox jelző molekulák, pozitív és negatív molekulák egyazon üvegben stabilizálva. Nagyot néztek, és azt kérdezték, hogy a viharba sikerült ezt elérni. Tehát az egyik áttörés itt az, hogy molekulákat stabilizáltunk, amiket elvileg nem lehetséges. Az asszában lévő molekuláknak instabilnak kellene lenniük, vissza kellene alakulniuk sóvá és vízzé, de ez mégsem történik meg. Eközben Verdis fia, Tyler pályafutásának csúcsára érkezett a pénzügyi világban. Apja elmagyarázta neki, mi is az a technológia, aminek a birtokába jutottak. Apám azt mondta, itt a termék. Ne felejtsd, sóból és vízből van. Nyugtalan voltam emiatt. Nagyon aggódtam. A következő vasárnap a templomban néhány tagunk megpróbáltatásairól beszélgettünk. Volt egy szomszédbarátom, aki annak ellenére, hogy számos szakember megvizsgálta és próbálta megoldani a komoly egészségügyi problémáját, képtelenek voltak igazán segíteni rajta. És ez volt az a pont, mikor eszembe jutott, hogy ez a termék talán segíthet. Kétségeim ellenére elgondolkodtam, tud-e segíteni ez a termék, és változás hozni számára. Felhívtam apámat, és ő azt mondta, persze, hogy tud. Én nem voltam így meggyőződve, de ő igen. Megszerezte a terméket, odaadtuk a szomszédomnak, és innentől kezdve magabiztos voltam, hogy én megtettem a magamért. És azzal együtt, hogy még mindig kételkedtem, sőt féltem is, mostam kezeimet. Azt hiszem 3 hónappal később hívott fel a templom vezetője, és azt mondta, ülsz? Mondtam, ne kezdj így egy hívást, mi a baj? Azt mondta, ez jó hír, ülsz? És elmesélte, hogy pont most kapott egy jó hírt, hogy a szomszéd, akinek a terméket odaadtuk, jobban lett. Jelentősen javult az állapota.
Természetesen az első kérdés, ami átfutott az agyamon, ivott ebből a folyadékból? A templom vezetője pedig azt mondta, persze, hogy ivott. Megitta az összeset. Ezért hívlak. És teljesen biztos volt benne, hogy a termék segített neki helyre jönni. Felhívtam a szomszédot, és azt kérdeztem, hogy mit tapasztalt, tőle kellett hallanom. Hogy visszaemlékszem, egy percre csendben maradt, és azt kérdezte, van fogalmad arról, hogy mit tett nekem ez a termék és a családomnak? És elmondta azt, hogy addigra már 1000-szer hallottam, hogy miért segített, és változtatta meg a termék az egész család életét. Őszintén szóval ez nekem gondot okozott. Ez volt az első bizonyítéka annak, hogy a termék valódi, és hogy jelentőségteljes lehet. Megkérdeztem magamnak, hogy mit is csinálok. Éreztem, hogy ennek a terméknek el kell jutni az egész világhoz, és látnom kell, mire képes. Végül is felmondtam 2010 májusában egy olyan állásból, amire gyakorlatilag 17 évet áldoztam, hogy megkapjam. Ez abból érzésből született, hogy ezt a terméket az egész világnak ismernie kell. Már több mint 20 éve ismerem Tyler Nortont. Ő egy olyan ember, aki az üzlet minden területén integritást mutat, úgy tudja motiválni az embereket, hogy azok többre képesek, mint amennyit el tudnak képzelni magukról. Kb. Néhány hónapja teljesedett ki mindez. Sétáltunk, egy család jött velem szemben, ahogy közelebb értek, megismertem a szomszédomat, akinek az asszonyát adtam. Éppen telefonáltam, így nem tudtunk beszélgetni. Elintettünk egymásnak, ahogy megláttuk egymást. Ő belenyúlt a zsebébe, és egy sporttasakos asszonyát vett elő, és a szívéhez tette. Nem igazán szólaltunk meg, de mindketten tökéletesen értettük. Értelmet nyert minden, amit addig csináltunk. Most, hogy a termék stabilizálva volt, Wordis elkezdte tanulmányozni az eladási formákat. Kiskereskedelem, internet, közvetlen értékesítés és hálózati marketing. Úgy döntöttünk, összehozunk egy fókuszcsoportot. Kerestünk 40 embert, és elkezdtük nekik adni az asszát. Kb. 2 hónap után azt mondtuk, nézzük meg, mire jutottunk. Ekkor derült ki, hogy a 40 emberből 135 lett, és még 20 másik országba küldték el a terméket anélkül, hogy mi erről tudtunk volna. Tehát megkaptuk a választ a kérdésünkre, az emberek valószínűleg meg fogják vásárolni ezt a terméket, ha meg vannak győződve róla, hogy ez segíteni fog az egészségi állapotukon. Az ASEA cég 2009. júniusában megnyitotta kapuit maroknyi független üzletpartnerrel, akik ma már több tízezren vannak. Számuk pedig exponenciálisan növekszik hónapról hónapra. 2012-ben Európában is megnyitottak, a nemzetközi piacokon való megjelenés első lépéseként. Az egyik legkedvesebb emlékem azon találkozók egyike, ahol az ASEA-t mutattuk be. Ez a találkozó Lexingtonba, Kentucky államba volt. Rengeteg ember jött el, lenyűgöző emberek, és nagyon sokan személyes tapasztalataikról számoltak be, hogy milyen hatással volt rájuk az ASEA. A rendezvény végén felkértek a színpadra, és átadtak nekem egy kis kincses ládát. Nem volt túl nagy, de ahogy kinyitottam, dugig volt köszönő kártyákkal és hálalevelekkel. Nagyon meghatódtam. Úgyhogy amikor visszajöttünk Salt Lake Citybe, megkértem a csapatot, hozassanak egy ilyen nagy kincses ládát. Ez most már az irodámban van, és minden egyes levelet ide teszünk, amit kapunk. Megtiszteltetés az országot járni, és erről a termékről beszélni az embereknek. És igen, gyakran kisebb csoportok várnak rám a találkozók végén, hogy megköszönjék nekem, persze inkább apámnak, és hogy elmondják történetüket. Látom a szemükben az átélést, a komolyságot és a valódiságát, hogy mit tett velük az ASEA. Nem egyszer kellett kimennem a teremből, hogy összeszedjem magam. Teljesen átéreztem, ahogy elmesélték, hogy milyen változásokon mentek át, és mennyivel jobb lett az életük, amióta a terméket fogyasztják. Üzleti szemmel néztük először ezt a projektet, de az idő előre haladtával sokkal inkább egy küldetéssé vált. Sokkal több, mint üzlet. Egyfajta kultúrát, családot hozunk létre.
Hiszem, hogy a cég szívét és lelkét üzletpartnerünk alkotják. És az, hogy az üzletpartnerünk fejlődnek, legalább annyira fontos, mint hogy pénzt keresnek. Nem hiszek a csekkek építésében. Én az emberek építésében hiszek. Talán a legnagyobb áldás, amióta az ASEAN-nál vagyok, hogy csodálatos kapcsolatokkal leszek gazdagabb, lenyűgöző emberekkel találkozom. Olyan emberekkel, akik szeretnének egy jobb életet, és ezt megosztják másokkal is. Aki valami maradandót szeretnének létrehozni, és szeretnének jobbak lenni, jobbá válni.